Jó, úgy kell ezek sajnálom. Na mondok egy igazat. A múlt héten hogy ne jártam, 3 péter megcsináltam. 2 kurvát egyes szüzet. Vazd meg a babál ezt a szüzet. Hagyd de bud, egyéb. Tessék még valamit mondani. Benne van, csak mozogni kell. Látom. Ez egy új, tessék, nézd a kamerába. Így szép, gyönyörű. Sztártetszik majd lenne a neten. Várjál. Volt egy finom urila. Urila? Igen. És hogy anyukája azt nekem azok szerint szólni a szavakat. Mindig itt tartotta a kislánya. Jött egy jó képű pasztít ez. Miért történt? Azt mondja, anyukám, nagyon vigyázzak magamra. Tudom, gyere csak. Van nekem egy jó. Ez van nekem. Többet nem kell rá vigyázni. Hát de burhád. Na jó. Valami újdonság még van, valami tessék mondani. Megtetőztek. Még egyszer azt mondja a kislány. Ó, tudod mit, vard meg még egyszer, ha biztosabb legyen. Nem érted? Elfogyott a cérnám. Beszélj már hülyeséget, meg van ott 2 gomba ég. Meg lesz az, hogy... Még valami új vicc, tessék még valamit itt találni. Na, meg van még egy hülyeség. Ez is egy ilyen úri családban volt, hogy igen. A kislány ne tanulj nagy csúnya szavakat. Hát régen a fiatal emberek, mint te, nagy fasz, mint én. Nagy kalapba jártam. Igen. Fiatal emberek. Igen. Sétaparcával ilyen fordult. Meg igen. Leginkább azt mondja a kislány, hallotta, hogy picsa. Annyira mit jelent az? Azt már a kalapja. Azt mondja, hogy picsa. Hát megint fasz. Nem bocsánat. A sétapárcának volt. Nem jöttek oda, sétapárcának finom óri. Úri emberek úgy jártak nagy kalappal, sétapárcának. Aztán egyszer hallja a kisem egy baszás. Anyuka mit jelent? Anyuka szőtt a konyhába, azt jelenti, hogy baszásnak. Na tessék mondani tovább, ez nagyon jó, ez nagyon jó. És akkor jön a fiatal úr, mint az másik jobbik. A kislány finom úri hölgy volt, és elmegyét, és mondja, hogy Isten hozta, fiatal úr, foglaljon helyet. A picsaját tegye az asztalra, a faszát állítja a sorokba, és foglaljon helyet. De úr, hát is szegény, azt sem tudta. De szavazunk. Köpjük a nyeljet. Mi a pics? A kalapot tegye az asztalra. De úr, de jó. Így elmegyett a fiatal úr, hogy ilyen bocsánat elnézést, kiszasztom, ne haragudjon. Nem értem az egészet. Nem érti. A kalapját tegye. Zappal. Kerülbe. Kitörték az anyukájról, baszik a konyhára. Hát de kire? Hát kavarjon rajta! Jaj, Zoli,
Van még valami ilyen jó? Ilyen kell. Még valami ilyen jó van? Magas, bundas. Jót mondani. Még egy jó. Még egy ilyen jó. De ne basszál be, felveszítek. Dehogy is. Na nem, amíg nem értek, nem szavaz bele. Na, de valami jót tetszik tudni? Lófasz, hatalra, kutyafasz, esraplatja, rudasztó, hatamészáros, faszkutunk, egyek vagyunk, kerülve, tudjuk csinálni. Margit néni? Margit néni, vagy hogy hívják? Felesége hol van? Igen, hol van? Hát otthon van, összeveszünk, azért megyek el. Mert a kurvákhoz. Hajdebun, vagyunk él. Hát valami jót keresni. Tetszik, hogy sokat veszekedni? Azt nem akarom, mit csinál. Azért megyek, csinálok egy-két. De ott Fanni. Az azt mondja, most nézi magát. Le van basszó napot. Menjen utána. Mondtam, ne csinálok egy kört. Megkívül, most olyan fú, kövére nem férek a lába közé. Valami jó még van? Zoliba. Na. Valami. Még valami. Várjál már. Na, ez csak vicce, meg kell tanulni. Én Csengeri Zoltán vagyok, úgy hívnak, igen. Itt lakunk. Zoli bácsi. Zoli bácsi, jó. Igen. Úgy Tacsi meg Tomi. Szia Zoli bácsi. Szia Zoli bácsi. Oké. Úgy köszön nekem. Oké. Akkor fiatalabb leszek. 2 éve. Nem kell magadni. Szia Zoli bácsi. Ciao. Menjünk a nőtől. Én még baszol egy jót, akkor nekem is feláll a fasz. Én leszek a második. Hajdebune. Na, az jó lesz. Hát csinálsz, hogy még ilyet. Ja. Fiatalos autók. Én mindig 18 éves koromtól mindig olyan szerelmes voltam, olyan. Bolond hónap születtem áprilisban. Hányadikán? Hány éves tetszik most lenni idén? 70 mennyi? Most van 68. Értem. De még nem nagyon érzem. Hát nem is érzem. A bicikli hol van? Lassan nem akar. Elhagytam a múlt héten. Most vettem át. Lassan nem adtam biciklit. Aztán együtt elhagyom. Nem száll lehet fizetni érte a parkra. Hát nem tudom mi a francok. Én olyan hülye vagyok, hogy mindig elfelejtem lelakatolni. Most akkor hát vajon miért? Illuminált állapotban tetszik lenni? Illuminált állapotban tetszik lenni, vagy micsoda? Mi? Illuminált állapotban tetszik lenni? Vagy miért tetszik elfelejteni? Megvilágosodott állapot. Na, győzésem faszok. Tetszerűen kifagyok az agyam. Alzheimer. Foglalja helyet. Igaz? Nektek az a jó, meg feláll a mozog a papon. Hagyjabuni. Hát csak egyszer. Álmomba feláll. Nem lehet. Anyu, basszom vagyok. Hagyjál nekem békén, elég az én bajom. Én mondom, bassza meg a fát. Az már meghalt. Azon is fogunk 2, akkor aludjál te is, basszál fel. Na, hát van. De szégyellem, hogy a tököz mezítelen. Na, hazám megyek, olyan bulit csinálok, vasvilára kötöm a családot, anyósomat alakasszom a szegre, apósom meg bezárom a ketrezbe. Csend legyen! Ne röhög! Szok ne jön! Halál! Én ugatok! Bum! Mérges vagy! Hagyjabuni! Na! Menjünk! Na, menjünk. Úgy csináljátok, mikor mentek a jányokhoz. Mondjátok a jányoknak, igen. Fia, anyuci, te vagy a legszebb. Adol egy puszit, adok 2. Hajde jó.